Minden családnak megvan a maga története. Olykor előfordulhat, hogy olyan felmenőinkre bukkanunk, akikről eddig nem, vagy csak alig hallhattunk a nagyszüleinktől, dédszüleinktől, vagy olyan dologra derült fény egy családfakutatás alkalmával, ami alapvetően megrengetheti egy általunk szeretett rokonunkról az összképet. Adolf Hitler a náci Németország vezetőjeként az egyik olyan ismert szereplője múltunknak, akinek tetteit elrettentő példaként ismertetik a nagyvilágban a mai napig. Az utóbbi években több könyv, újságcikk, dokumentumfilm foglalkozott azzal a kérdéssel, hogy Hitlernek vannak-e leszármazottai, és ha igen, mit lehet róluk tudni. Ebben a videóban most ezt a témát fogom alaposan körüljárni mellébeszélés nélkül. Ugyanis volt valaki a múltban, aki azt mondta magáról, hogy ő az eltitkolt fia Adolf Hitlernek. Leszármazottnak nevezni csak azt szokás, aki valakinek egyenesági rokona. Gyermeke, unokája, esetleg dédunokája valakinek. Oldalági leszármazottnak az oldalági rokonságtól származó gyerekeket, unokaöccseket, unokahúgokat és azok gyermekeit nevezik. Ebben a tekintetben, ha Adolf Hitler leszármazottait akarjuk vizsgálni, akkor egy kicsikét nehéz dolgunk van. Ugyanis törvényes utóda nem volt a Führernek. Egyetlen férfi volt a történelemben, aki azt állította hitelt érdemlően magáról, hogy ő Adolf Hitler eltitkolt, törvénytelen fia. Ezt az embert Jean-Marie Laurent-nak hívták, és Franciaországban született 1918. március 18-án Seboncourt városában. Édesanyját Charlotte Eudoi Alia Lobjoy-nak hívták, aki ekkor még csak 19 éves volt. Jean-Marie születési anyakönyvi kivonata szerint az apja egy ismeretlen német katona, aki az első világháborúban Franciaországban tartózkodott. Annyi egész biztos, hogy Adolf Hitler 1916 és 1917 között járt a környéken, megfordul Szechlin, Fornen-en-Webben, Wavrin és Ardoi városaiban, és a vele levő kortársai szemtanúi voltak annak, hogy Charlotte-tal igen közeli volt a viszonya. A hölgy ugyanis 1916-ban ismerkedett meg vele Premontban, és amikor az ifjú Hitlernek letelt a szolgálati ideje, akkor esti sétákra ment a nővel és tartós szexuális viszonyt folytattak. Adolfot akármelyik városba is helyezték át, Charlotte vele ment annak ellenére, hogy nem beszélték egymás nyelvét. Hitler az esti sétálgatások alkalmával viszont hamar méregbe tudott gurulni. Charlotte emlékei szerint rendszeresen monologizált német nyelven, olyan volt, mintha egy képzelt hallgatóság előtt mondana beszédet. Úgy gesztikulált és mutogatott a levegőben, mint aki éppen nagyon meg akarja mondani a magáét, mint aki éppen szitkozódik. Jean-Marie nagynénje, Alice visszaemlékezése rombolja az összképet, mivel ő szerinte az a német katona közel sem hasonlított Hitlerre. A történészek a mai napig vitatják, hogy a kapcsolat ellenére gyermek született volna. Annyi biztos, hogy Hitler a háborúban megsérült és a hadikórházban értesült arról, hogy a német császárság elvesztette a nagy háborút. Adolf így visszatért hazájába, a gyermek az anyjával pedig magára maradt. Charlotte néhány hónappal a kisfia születése után Párizsba költözött és táncosnőként dolgozott. 1922. május 22-én kötött házasságot egy Clement Laurent nevű litográfussal, aki férjként vállalta a gyermek neveltetését papíron, és nevére vette a fiút. Jean-Marie-vel állítólag a nagyszülei elég rosszul bántak, ugyanis a gyermekre többnyire ők vigyáztak. Ám miután meghaltak, a fiú nagynénje adoptálta és vállalta, hogy emberséges körülmények között nőhet fel. Innentől Jean-Marie Alice nagynénjével cseperedhetett fel és kezdhette meg tanulmányait a Cambrai és a Saint-Quentini katolikus iskolában. Jean-Marie 1936-ban lépett be a francia hadseregbe és a törzsőrmesteri rendfokozatig is eljutott. A második világháborúban viszont Franciaország német megszállását követően Jean-Marie-t a Gestapo elfogta és a Hotel Lutéciában egy rendkívül hosszú, elnyújtott vallatásra vitték. Ezt követően a Gestapo helyi rendőreként dolgozott. A történet érdekessége, hogy a német katonák egyébként véltek találni benne némi vonást, ami a Führerre emlékeztette őket. Jean-Marie nagynénje úgy fogalmazott, ekkor ültethetett bogarat a fülébe az a sok német katona, hogy lehet a Führer az apja. A második világháborút követően üzletemberként igyekezte megállni a helyét. 1948-ban ezzel kénytelen volt felhagyni, ugyanis a vállalkozása csődbe ment. A férfi végig tudta, hogy egy német katona az apja, azonban a nevét, a személyazonosságát nem ismerte. Még ebben az évben árulta el neki az anyja a halála előtt, hogy az apja neve Adolf Hitler, aki a náci Németország vezetője volt. Innentől vasutasként, vízvezetékszerelőként dolgozott.
1965-ben Werner Maaser német történész kereste fel Jean-Marie Lorét, miután egy Wawrin nevű francia településen azt állították a helyiek, hogy van Hitlernek egy eltitkolt fia. Arról a Werner Maaser nevű történészről van szó, aki már több Hitlerhez köthető dokumentumról, rejtélyről lerántotta a leplet, köztük a Hitler naplójának tulajdonított hamisítványról is. Maaser elhatározta, hogy Jean-Marie történetét alaposan ki fogja kutatni, amire a férfi is áldását adta. Maaser így felállította a hipotézist, miszerint Jean-Marie Loré valószínűleg Hitler fia. A családi legendáriumban elhangzott pletykát beárnyékolta, hogy Jean-Marie nagynénje Alice kijelentette, hogy ő találkozott és látta a gyermek apját 1916 és 1918 között, de az az ember egész biztosan nem a későbbi Führer volt. Ezt a történetet biztosan a megszálló német katonák mondhatták Jean-Marie-nek szerinte, ugyanis köztudott volt róla, hogy a II. Világháború alatt náci szimpatizáns volt. Werner Maaser a Heidelbergi Egyetemen elvégeztetett egy genetikai vizsgálatot, amin azt állapították meg, hogy Jean-Marie Loré lehetséges, hogy tényleg Hitler fia. Loré anyja ráadásul a német megszállás alatt egy olyan szanatóriumban tartózkodott, ami pontosan Adolf Hitler kényelmét szolgálta, ha bármikor is szüksége volt az ott elérhető szolgáltatásokra. Ugyanakkor Hitler emlékezete szerint egy 1932-ben megjelent életrajzi könyv alapján tudható, hogy az első világháborúban katonaként erősen megvetette és elítélte azokat a német bajtársakat, akik francia nőkkel kerültek bármiféle viszonyba. Ráadásul Jean-Marie kapcsolatát a párizsi gestapóval semmi sem igazolja. Werner Maaser felállított hipotézisét megint csak cáfolja, hogy az első világháborúban egy alacsonyabb rendfokozattal, alacsony beosztással rendelkező német katona nem hagyhatta el csak úgy a szolgálati helyét, és nem is volt arra lehetősége, hogy egy nőt kényekedve szerint magával vigyen egyik helyről a másikra, ahol éppen állomásozik. 1979-ben egy nyilvános történészi vitán ebben az ügyben Werner Maaser már csendben maradt és csak egyetlen dolgot akart elérni, bebizonyítani, hogy Loré tényleg a fia Hitlernek. Azonban a történész viszonya megromlott Loréval, mivel ő nem akart interjút adni senkinek se, így elváltak útjaik. Jean-Marie Loré viszont összeállt René Matóval, és 1981-ben egy életrajzi könyvet jelentettek meg közösen, amiben ismertették Hitler eltitkolt fiának történetét. Jean-Marie Loré 1985. február 14-én hunyt el, Saint-Quentinben 66 évesen. 2005-ben Werner Maaser egy szélsőjobboldali lapnak, a National Zeitungnak közölte, hogy Loré és Hitler rokonságát Franciaországban már hivatalosan is elismerik. 2008-ban viszont Jean-Paul Mulder, belga újságíró úgy döntött, hogy pontot tesz ennek az ügynek a végére. Felkereste Adolf Hitler valamennyi oldalági leszármazottját Ausztriában, Franciaországban és az Amerikai Egyesült Államokban, akik készséggel adtak DNS mintát. A mintákat egy Jean-Marie Loré által benyálazott és leragasztott postabélyegen talált mintával vetették össze. A vizsgálat egyértelműen igazolta, hogy Jean-Marie Loré nem a Führer fia, még távoli rokona sem. 2012-ben egy újabb elmélet bukkant fel Franciaországban a szélsőjobboldali körökben, miszerint Loré és Hitler vércsoportja megegyezik, de még a kézírásuk is hasonló. A Le Point című újságban lehozott cikkből kiderül, hogy a Loré család azt akarta igazolni, hogy ő nem csupán Hitler fia, de a német hadsereg által Franciaország megszállására adott pénzek egy részét is ő kezelte a II. Világháború alatt. A Loré család ügyvédje ebben az évben igényt akar tartani a Mein Kampf szerzői jogdíjainak megszerzésére. 2018-ban az orosz NTV csatornának adott interjút Jean-Marie fia, Philippe, aki a náci relikviákkal kidíszített lakásában közölte, hogy ő már pedig tényleg Hitler unokája, és ha kell, aláveti magát DNS tesznek is, mert az ő apját ellehetetlenítették, és azért hirdették csalónak. Ugyanis ez mindegy összeesküvés miatt van, amit a Rothschild család eszelt ki. Tehát a tudomány jelenlegi álláspontja szerint Adolf Hitlernek soha nem volt egyetlen gyermeke sem. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövessél minden közösségi oldalon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatorna tagsági felületén keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!